Üdvözlök mindenkit a smartos.hu új videójában. A mostani videóban a H8 EKG okoskarkötőt fogom bemutatni nektek. 24 órás automata vérnyomásmérő, pulzusmérő, véroxigénmérő és testhőmérő funkcióval van ellátva, a nagyméretű érintőkijelző állítható fényerőjének köszönhetően a mért eredmények mindig könnyen olvashatóak. A H8 okoskarkötő elengedhetetlen funkciói közé tartozik az EKG diagram készítése, a testösszetétel ellenzés, a lépésszámláló és a részletes alvásmonitor is, valamint a többféle sportmód. A karkötőhöz tartozó telefonos alkalmazás magyar nyelvű, a mért adatok persze pontosan követhetőek benne hónapokkal visszamenőleg is. Emellett a telefonra érkező hívásokat, üzeneteket és értesítéseket jelzi a karkötő is, sőt, Bluetooth kapcsolaton keresztül a telefonra érkező hívásokat a karkötőn is le tudjuk bonyolítani, vagy onnan tudunk tárcsázni. Lássuk, mit tartalmaz a csomagolás. A karkötőn kívül igazából ebbe a kis szűkös dobozban egyetlen egy mágneses töltőkábelt találunk, amelynek az egyik végét USB kimenetre tudjuk tenni, a másik végét pedig a karkötő hátulján található érintkezőkre tudjuk felpattintani. A töltés 0-ról 100%-ra kb. 2 órát vesz igénybe, ezt követően 7 napos üzemidővel számolhatunk. A karkötő egy fekete szilikon szíjjal érkezik gyárilag, csatos kivitelben, ami biztosítja a biztos tartást a csuklón. Az óra hátlapján találjuk az érintkezőket a töltéshez, középen a szenzorokat a méréshez, és fölötte és alatta pedig egy-egy EKG elektródát az EKG diagram készítéséhez. Az óra bal oldalán találjuk a hangszórót a Bluetooth hívások lebonyolításához, illetve jobb oldalon a mikrofont is, hogy a másik fél is halljon minket. Az óra jobb oldalán találunk egy darab fizikai gombot, amivel ki be tudjuk kapcsolni az óra kijelzőjét, vagy a fő képernyőre jutni a menükből, illetve alatt a harmadik elektródát, amivel ugye zárjuk az EKG diagram készítéséhez szükséges hálózatot. A fizikai gomb egyébként ritka az okoskarkötő körében, általában csak érintőkijelzőt, illetve egy érintőgombot kapunk, de egyébként egy fizikai gomb az nagyon sok esetben hasznosabb tud lenni, főleg, hogyha csak gyorsan meg akarjuk nézni az időt, de természetesen ebben a karkötőben is elérhető az automata kijelző bekapcsolás, így, hogyha nyújtott kézből felemeljük a kezünket, tehát megnézzük, hogy mennyi az idő, akkor automatikusan be tud kapcsolni az óra kijelzője is, a karkötő kijelzője is. Az érintő kijelző 1,47 szolos, melyet egy üveglap véd a külső sérülésektől. A kezelése rendkívül egyszerű, ha hosszan tartva nyomjuk az érintőkijelzőt a főképernyőn, akkor óralapok között tudunk választani, találunk digitális, analóg kijelzést, különböző adatokkal, és egyszerűen ki tudjuk választani, amit szeretnénk. Ha felülről lefelé húzzuk az ujjunkat, akkor láthatjuk a töltöttséget, azt, hogy csatlakoztatva van-e a telefonos alkalmazáshoz, a dátumot, be tudjuk kapcsolni a ne zavarj módot, a Bluetooth hívásmenüt, amelyre vissza fogok térni a videó második felében, az SOS hívást itt tudjuk elindítani, a képernyőbeállításokhoz jutunk, a névjegyet találjuk még itt, illetve a beállításokhoz tudunk közvetlenül eljutni. Ha felfelé húzzuk az ujjunkat, akkor az értesítéseket itt fogjuk majd látni. Ha balra húzzuk az ujjunkat, akkor itt találjuk a Bluetooth hívás lehetőségeket, a lépésszámláló adatait, megtett kilométer, elégetett kalória, az alvásmonitor eredményeit, itt egy alapverziót, a telefonos alkalmazásban pedig a bővítettet. Itt tudjuk elindítani a pulzusmérést, a vérnyomásmérést, a véroxigénmérést, az EKG diagram elkészítését, vércukormonitort, amelynek működése használati utasításban van leírva, amit tudni kell, hogy ez statisztikai számítás alapján működik, nem a viselő egyéni ért mértékeit adja, hanem egy statisztikai mutatót. A testhőmérsékletmérést, majd az időjárás előrejelzés itt fog látszódni, amikor összekapcsoltuk a telefonos alkalmazással. És a főmenübe pedig a jobbra söpréssel tudunk lépni, itt találjuk majd a sportmódokat, találunk futás, kerékpározás, kültéri sportok, beltéri sportok, tánc, küzdősportok, labdajátékok, téli sportok, szabadidő, illetve egyéb sportokat is. Rengeteg sportmód közül tudjuk kiválasztani azt, amit éppen űzünk, és amért eredmények, a teljesítményünk számszerűsítése az a telefonos alkalmazásban lesz visszanézhető pontosan, itt is tudjuk követni részben. A következő menüben el tudjuk indítani a pulzusmérést,
véroxigén, vérösszetétel, ez szintén a vércukormonitorhoz hasonló elven működik, lépésszámláló alvásmonitor, EKG, diagram készítése, test összetétel mérése, stresszintmérés, vérnyomás, testhőmérséklet, vércukormonitor, energiaszint, HRV, légzőgyakorlatokat tudunk elindítani, hogyha esetleg stresszesebb helyzetben vagyunk. A Bluetooth hívásmenüt itt is elérjük, az értesítéseket is, a telefon zenelejátszójának vezérlését tudjuk itt megoldani Bluetooth-on keresztül, cikluskövetést, a telefon kamerájának vezérlését, az időjárás előrejelzést, stopper, időzítő, ébresztő órákat tudunk beállítani, a zseblámpa funkciót tudjuk bekapcsolni, telefon megkeresése funkció, a hangasszisztens, ez angol nyelven tud működni, számológép és a beállítások. Az automata méréseket be tudjuk kapcsolni itt a karkötőn is, de személy szerint azt tudom javasolni, hogy a telefonos alkalmazásban ezt jobb megtenni, sokkal jobban testre lehet szabni ezeket a méréseket. Itt be tudjuk kapcsolni a pulzusmérés automata megoldását, a magas pulzus jelzését, az értéket azt csak a telefonos alkalmazásban tudjuk állítani, az automata vérnyomásmérést, automata véroxigénszintmérést, automata testhőmérsékletmérést, a tudományos alvás funkciót, ez azt teszi lehetővé, hogy a karkötő az egész nap figyel, hogy mikor alszunk, nem csak este 9 és reggel 9 között, így hogyha valaki fordított munkarendben dolgozik, vagy a szundikálásokat is szeretné mérni, akkor ezt érdemes bekapcsolni, viszont azt tudni kell, hogy ebben az esetben az akkumulátor üzemidő azért jelentősen tud csökkenni. Az automata vércukormonitorozást, a stresszmonitort, de a vérösszetétel monitorozást tudjuk még bekapcsolni. A következő menüben a kijelzőbeállításokat találjuk, ki tudjuk választani itt is az óralapokat, a fényerőt tudjuk módosítani egészen kicsitől egészen magas értékig. Meg tudjuk adni, hogy hány másodpercig legyen bekapcsolva az óra kijelzője, hogyha egyszer bekapcsolt, illetve a menü elrendezését is tudjuk változtatni listás vagy körkörös megoldásban. Az ezutáni menüben be tudjuk állítani azt, hogy ha elérjünk egy célt, mondjuk a napi lépésszámcélt, akkor az óra jelezzen, be tudjuk állítani a mozgásra ösztönző funkciót, illetve az utolsó kis gombbal be tudjuk kapcsolni, vagy ki tudjuk kapcsolni az automata kijelző bekapcsolást, hogyha megemeljük a kezünket. Ezt követően az értesítési beállításokat találjuk, ezt szintén itt is tudjuk állítani, de a telefonos alkalmazásban mindenképpen szükséges majd beállításokat tenni, ezt a videó második felében be is mutatom. Itt be vagy ki tudjuk kapcsolni a hívás értesítést, az SMS értesítéseket, különböző üzenetküldő alkalmazások értesítéseit. Ezt követően az óra menünyelvét tudjuk módosítani, sajnos magyar nyelv nem elérhető benne. Az időt és dátumot tudjuk módosítani, de ez automatikusan megtörténik a telefonos alkalmazáshoz való kapcsolódást követően. Az alkalmazást innen is le tudjuk tölteni, de erre van egy sokkal egyszerűbb mód, illetve ki tudjuk kapcsolni az órát, gyári visszaállításokat tudunk tenni rajta, vagy a névjegyet találjuk itt. Ahhoz, hogy az óra teljes tudását ki tudjuk használni, érdemes telepíteni Android vagy iOS rendszerű telefonunkra a H-Band nevezetű alkalmazást. Mi ezt már megtettük, de figyeljünk arra a telepítés során, hogy adjunk meg minden engedélyt és hozzáférést az alkalmazás számára, mert csak így fogja tudni átadni az adatokat az óra a telefonnak és fordítva. Első körben azt mondom, kapcsoljuk is össze a telefonos alkalmazással a karkötőt, csak itt az alkalmazáson belül szükséges összekapcsolni a két eszközt, ehhez a telefonon legyen bekapcsolva a GPS tartózkodási hely, illetve a Bluetooth is, és az alkalmazásban az utolsó fülön a listából válasszuk ki a H8 nevezetű eszközt. Csatlakozás sikeres is, és a karkötőn is láthatjuk a bal felső sarokban, hogy a kis gémkapocs ikon aktív lett. Az utolsó fülön tudjuk módosítani a telepítés során megadott adatokat, ki tudjuk választani nemünket, születési dátumunkat, meg tudjuk adni súlyunkat, magasságunkat és a bőrszint is. Itt fontos kiválasztani a megfelelő bőrszint, mert ez segít a szenzor megfelelő működésében.
így a mérések is sokkal pontosabbak tudnak lenni. A karkötő beállításaira rögtön visszatérek, előtte nézzük meg a további beállítási lehetőségeket. A hatóság irányítás menüben érdemes bekapcsolni, nagyon ajánlott bekapcsolni a legtöbb hozzáférést az alkalmazás számára, főleg itt a háttérfolyamatok engedélyezésére kell gondolni, a Bluetooth-ra, illetve az akkumulátor kezelésére is, hogy ne legyen semmilyen korlátozás a H-band nevezetű alkalmazáshoz, mert csak így fog stabilan együttműködni a karkötő a telefonos alkalmazással. Az értesítések hozzáférésénél is érdemes megadni az engedélyt a H-bandnek, mert így fog tudni hozzáférni a telefonra érkező értesítésekhez, és ezután tudja csak átadni a karkötőnek az értesítéseket. Meg tudjuk adni a lépésszám célunkat, napi 8-10 ezer lépés már elégségesnek mondható, az alvási célt, illetve a mértékegységeket is tudjuk módosítani, vagy a Viránnal össze tudjuk kapcsolni ezt az alkalmazást. Nézzük meg a karkötő beállításait. A legfelső menüben ki tudjuk választani, mely értesítések jelenjenek meg a karkötő kijelzőjén is, telefonhívás, SMS, illetve a különböző üzenetküldő alkalmazásokat is. Itt tudjuk kiválasztani, hogy megjelenjen-e a karkötőn vagy sem. A következő menüben az ébresztőórát tudjuk időzíteni. Találunk itt még mozgásra ösztönző funkciót, itt is részletesebben be tudjuk ezt állítani, mint a karkötő menüjében. Be tudjuk állítani azt, hogy mettől meddig, és milyen időközönként jelezzen a karkötő, hogy ideje egy kicsit felállni és átmozgatni magunkat. Itt találjuk a pulzusriasztást, a magas pulzusra való figyelmeztetést, be tudjuk állítani, hogy milyen érték felett vagy elérésekor jelezzen a karkötő, hogy kicsit túl vagyunk hajtva. Be tudjuk kapcsolni. A következő menüben be tudjuk kapcsolni az automata kijelző bekapcsolás funkciót, és jobban testre tudjuk szabni, mint a karkötő menüjében. Szintén meg tudjuk adni, hogy mettől meddig legyen ez a funkció elérhető, tehát mondjuk éjszaka alvás közben ne kapcsolgasson be a kijelző, hogyha éppen forgalászunk, illetve az érzékenységet is be tudjuk állítani, hogy mennyire kis mozgásra kapcsoljon be a kijelző. Be tudjuk kapcsolni azt a funkciót, hogyha megszakad a kapcsolat a karkötő és a telefonos alkalmazás között, akkor jelezzen a karkötő. A következő menüben a Bluetooth hívás funkciót tudjuk bekapcsolni, erre rögtön visszatérek. A következő menüben az óralapokat tudjuk kiválasztani, ugye a karkötőben elérhető számos óralap, de az alkalmazásból még több elérhető, le tudjuk tölteni az itt megjelent óralapokat. Ehhez mindenképpen aktív internet szükséges, és különböző tematikájú, különböző elrendezésű óralapok közül tudunk választani. Ezek általában frissítésre is kerülnek időszakosan. Vagy saját fotó alapján is tudunk készíteni egyedi óralapot. Meg tudjuk csörgetni a karkötőt, hogyha éppen nem találjuk és aktív Bluetooth kapcsolatunk van vele. A névjegyek menüben ki tudunk választani a telefonunkon lévő rengeteg névjegy közül 10 olyan névjegyet, amit hozzáadunk a karkötőhöz. Ez azt fogja lehetővé tenni, hogy a karkötő menüjéből is elérjük a 10 leggyakrabban hívott ismerősünket, és nem a telefonszámukat kell bepötyögni, hanem a név alapján már tudunk tárcsázni, illetve az SOS hívás beállítását is itt el tudjuk végezni, kiválasztjuk a névjegyek közül, hogy kit értesítsen a karkötő, hogyha az SOS hívás funkciót elindítjuk a karkötőn. A következő menüben kalibrálni tudjuk a vérnyomásértéket, itt szükséges megadni az átlagos, hagyományos mérővel mért értékünket, majd mentés. Ugyanez igaz a vércukorszint, illetve a vérkomponens beállításokra is. Ezután be tudjuk állítani, hogy hány másodpercig legyen bekapcsolva a karkötő kijelzője, hogyha egyszer bekapcsolt. Az időjárás beállításait találjuk, itt a mértékegységet tudjuk kiválasztani, azt, hogy egyáltalán megjelenítse az időjárást a karkötőn, illetve itt segít az alkalmazás, hogy mire kell figyelni, hogy a pontos helyet is eltalálja az alkalmazás, és az arra vonatkozó időjárási adatok jelenjenek meg. Majd ezután találjuk az automata mérésbeállításokat, be tudjuk kapcsolni az automata pulzusmérést, automata vérnyomásmérést, automata véroxigénszintmérést, automata vércukormonitort, vérkomponensmonitort, a tudományos alvás funkciót, amiről ugye már beszéltem, hogy nappal is figyeljen ránk, illetve az automata testhőmérséklet figyelést is. Hogyha frissítés érkezik a karkötőhöz, akkor azt itt fogja jelezni a rendszer,
Itt tudjuk a gyári beállításokat visszaállítani, vagy a személyes adatokat törölni. Itt pedig le tudjuk választani az alkalmazásról a karkötőt. Visszafelé haladva itt találjuk a sportmódok eredményeit, illetve itt első körben el tudunk indítani egy GPS alapú mozgást is, a telefon GPS-ét felhasználva, illetve a karkötő adatait felhasználva egy térképet kirajzoló nekünk. Az alkalmazás, láthatjuk, hogy merre futottunk, merre bicikliztünk, milyen sebességgel, illetve az ehhez tartozó karkötő által mért adatok is itt fognak megjelenni, a korábbi mérési eredményekre pedig itt tudunk átmenni, és itt fognak ezen a felületen megjelenni a különböző sportmódok mért eredményei. És eljutottunk a főképernyőre, amelyet a leggyakrabban fogunk használni, hiszen a beállításokat egyszer megcsináljuk, utána pedig csak az eredményeket szeretnénk valószínűleg követni. A napi lépésszámcélt itt fogjuk tudni követni, láthatjuk majd, hogy érjük el a célokat. Mielőtt tovább mennék, találunk még itt egy nagyon fontos és hasznos funkciót. Az összes mérést el tudjuk indítani innen a telefonos alkalmazásból is. Tehát, hogyha nem szeretnénk a karkötőn mászkálni a menüben, és össze van kapcsolva a telefonos alkalmazással, akkor innen is el tudjuk indítani az egyes méréseket. A korábbi mért eredmények pedig itt követhetőek tematikusan, lépésszámok eloszlása, napi lépésszám, naptárszerűen vissza tudunk menni és nézni az eredményeket. Az alvásmonitor eredmény itt fognak megjelenni szintén naptárszerűen. Láthatjuk az alvásidőt, a felébredések számát, a REM alvás fázishozt, a mély alváshozt. Ezután jön a pulzusmérés eredményei, láthatjuk a maximális, minimális és átlagos értéket, illetve a pulzusszám eloszlását is. Itt is be tudjuk kapcsolni a magas pulzusérték jelzését, és naptárszerűen vissza tudunk menni korábbi mért eredményekre is. Illetve a vérnyomásmérés eredményeit fogjuk itt látni, szintén naptárszerűen tudjuk követni a mért értékeket, láthatjuk a legalacsonyabb, legmagasabb értéket. Az automata mérések eredményei pedig itt alul fognak megjelenni, minden egész órában elvégzi a méréseket, hogyha beállítottuk. Az EKG diagramot itt fogjuk majd tudni követni, szintén naptárszerűen, de erre a videó végén még visszatérek. Itt találjuk a véroxigénmérés eredményeit, szintén naptárszerűen, és összevetve az alvásmonitor eredményeivel egy nagyon részletes kiértékelést kapunk ezzel kapcsolatban. Ebben a menüben be tudjuk kapcsolni az éjszakai véroxigén szint alacsony értékének jelzését. Ebben az esetben, hogyha túl alacsony az érték, akkor a karkötő megébreszt minket rezgéssel, hogy vegyünk levegőt. A HRV-t fogjuk itt tudni követni, a testhőmérséklet alakulását, szintén naptárszerűen. A vércukormonitor eredményeit itt fogjuk követni. Ugye ez statisztikai alapon működik, ahogy a vérösszetevői is. És itt találjuk még a végén a testösszetétel mérést is, amit az EKG diagram méréssel együtt fogom bemutatni nektek a videó végén, valamint lejjebb görgetve itt testre tudjuk még szabni azt, hogy mely mérési eredmények jelenjenek meg itt a telefonos alkalmazásban, illetve az elhelyezkedésüket is tudjuk módosítani. És akkor most jöjjön a Bluetooth hívás funkció beállítása. Ezt abban az esetben kell megtenni, hogyha a karkötőn keresztül szeretnénk telefonálni. Tehát nem a telefonon keresztül, hanem a karkötőbe szeretnénk beszélni, és annak a hangszórán keresztül szeretnénk hallani a másik felet. Abban az esetben, hogyha ezt nem szeretnénk megtenni, csak a hívások értesítéseit szeretnénk látni, akkor ugye itt az üzenetértesítéseken belül kiválasztjuk a telefonhívást. Ebben az esetben ilyen beállítással jelzi a karkötő a telefonra érkező hívást, de nem tudjuk rajta felvenni. Hogyha viszont szeretnénk felvenni, a beállításhoz a karkötőn lépjünk a gyorshívó menübe, és kapcsoljuk be a Bluetooth Calls nevezetű funkciót. A Media Audio funkciót érdemes egyébként kikapcsolva tartani, mert ebben az esetben a telefonon lejátszott videó, zene hangügyileg a karkötőn játszódna le. Tehát ezt érdemes egyébként kikapcsolni, és itt azonnal rá is csatlakozott a telefonra a karkötő, így a Bluetooth hívások már működnének, megmutatom, hogy egyébként ez hogy történik. Ehhez lépjünk a telefon Bluetooth menüjébe, és itt már látjuk is, hogy párosítva van, kapcsolódva van a H8 eszköz, itt személyre tudjuk szabni, érdemes megadni a névjegyzék megosztása engedélyt is neki, mert így, hogyha hívnak minket, és benne van a névjegyzékben az a telefonszám, akkor a karkötőn már a névjegyzék fog megjelenni. Ha pedig ki szeretnénk kapcsolni ezt a funkciót,
akkor nagyon egyszerűen szintén lépjünk a gyorshívó menübe, és a Bluetooth Calls nevezetű funkciót kapcsoljuk ki. Így már csak jelezni tudja a hívásokat, de nem fog kicsörögni a karkötőn az adott hívás. Az EKG diagram készítéséhez figyeljünk arra, hogy a karkötőt megfelelően viseljük, ne legyen túl szoros, de azért érintkezzenek a hátlapi elektródák a bőr felszínünkkel, legyen összekapcsolva a telefonos alkalmazással a karkötő, és itt a főképernyőn lépjünk az EKG menübe, indítsa el a tesztet, és ugye még nem indult el a teszt, a másik kezünkön lévő ujjunkkal érintsük meg a karkötő jobb oldalán található harmadik elektródát, és a háttérben már rajzolódik is ki az EKG diagram. Most egy kicsit felgyorsítom a videót. Az EKG részletek gombra nyomva pedig vissza tudjuk játszani az egész diagramot, illetve meg tudjuk osztani egyébként a diagramot is, itt a jobb felső sarokban található megosztás ikonra nyomva, és találunk egy AI mesterséges intelligencia által generált kiértékelést is a diagram alapján. És a korábbi mért eredményeket szintén itt a telefonos alkalmazásban naptárszerűen tudjuk majd visszanézni. Ugyanolyan részletességgel, ahogy a mérés során láthattuk. Bemutatom most a szintén hasonló elven működő testösszetétel mérést is. Szintén viseljük a karkötőt, a harmadik elektródát ugyanúgy érintve kell tartani a mérés során. Felgyorsítom a videót. És a mérés el is készült, és láthatjuk a mérés elemzését is. Különböző eloszlásokat láthatunk a testünkre vonatkoztatva. És a korábbi mért eredmények szintén naptárszerűen követhetőek itt a telefonos alkalmazásban. A H8 EKG okoskarkötő egy sokoldalúan használható, nagy tudású okoskarkötő, ami igazából csak kialakításban minősül okoskarkötőnek, hiszen olyan funkciókat is találunk benne, amelyeket általában csak okosórában találunk, mint például a Bluetooth hívás funkció. Ugye számunkra fontosak a 24 órás automata mérések, a különböző egészségmegőrző, egészségtámogató funkciók, mint a lépésszámláló, mozgásra ösztönző funkció, vagy akár az EKG diagram készítése, akkor a H8 EKG okoskarkötő egy nagyon jó választás tud lenni, hiszen egy kényelmes kivitelű, karkötő formájú okosóráról van szó. Hogyha tetszett az óra, akkor H8 okoskarkötő néven találjátok meg a smartos.hu webáruházban, de itt a videó alatti leírásban is ott lesz a link a karkötőhöz. Hogyha pedig tetszett a videó, akkor kérjük, iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok és osszátok meg olyanokkal, akiket érdekelhet. Köszönjük szépen a figyelmet, további szép napot nektek, sziasztok!